Konferencia a Népegészségügyi Képzéskutatóek Országos Egyesületének az éves konferenciája. Ezt minden évben megrendezzük. Ez 29 tagszervezetet jelent az ország minden részéből, döntően egyetemi intézeteket, de nem csak, akik népegészségügyi kutatással és vagy oktatással foglalkoznak. Tehát az egyik célja és jelentőség ennek a konferenciának, hogy évente összegyűlünk és megismerjük, hogy ki éppen milyen aktuális kutatási projektekkel foglalkozik, illetve a befejezetteknek milyen eredménye van, és természetesen megbeszéljük azt is, hogy ennek milyen gyakorlati relevanciája van, vagy lehet a magyar lakosság egészségére. Általánosan közismert tény az, hogy idősödő társadalomban élünk. Tehát a 65 év felettiek aránya egész Európában, így hazánkban is növekszik. A WHO kutatásai szerint 30 éven belül elérjük azt a helyzetet, amikor minden ötödik ember 60 év feletti lesz. Ez önmagáért beszél, és kitűzi azokat a feladatokat elénk, amikre fel kell készülnünk. Ezt a lakosságot nagyon sokan hajlandók úgy kezelni, mint aki már krónikus betegségekben szenved, sokféle egészségügyi ellátást vesz igénybe, de én úgy vélem, és azt gondolom, és azért is vagyunk többek között itt, hogy ezeknek egy jó része megelőzhető. A képző és kutató helyek azok, akikre számítunk, hogy feltárják ezeket a rizikótényezőket, ezeket tudományos alapossággal tárják elénk, és ezek képezzék az alapját azoknak a beavatkozásoknak, azoknak az megelőző intervenciós tevékenységeknek, aminek a segítségével életet adhatunk az éveknek. Itt gyakorlatilag egy olyan seregszemléjét kapjuk a népegészségügyi aktuális kérdéseinek, amelyik mindegyik egyetemet foglalkoztatja, sőt azt lehet mondani, hogy napi aktualitással bír a prevenció a népegészségügy területén mindenféleképpen. Az idei évnek talán különlegességeként említhetjük, hogy soha nem látott mértékben vannak jelen előadók, és nem csak előadók, hanem azon belül is fiatal előadók, ami reménységgel töltheti el természetesen a szakmát abban az értelemben, hogy lesz utánpótlás és folytatás. Az egyetemén azt gondolom, hogy ennek a tapasztalatait egészen biztosan kamatoztatni fogja tudni, akár a regionális szerepvállalás érdekében, meg természetesen a képzések tananyagtartalmának az aktualizálásában is.